Képzeld, drágám, mi történt velem. A konyhába voltam, mint rendesen. Bementem reggel az irodába, Krumplit főztem volna vacsorára, iratkupachegy fogadott. de a krumpli mind elfogyott. Tegnap este még nem volt ott. Megkerestem a kisboltot. Figyelsz te rám, kedvesem, épp a napon megsettelem. Persze, persze figyelek, de nekem is voltak kellemetlen percek. Te hallod, amit mondok neked. Hallom, és te, amit én mesélek. Hallom, hallom, kis csillagom, de nagyobb ettől az én bajom. Megkérdeztem a kollégát, De otthon hagytam a bankkártyát. hogy került ez mind ide. El akartam hozni hitelbe. Erre mondta vigyorogva, barátom, ez plusz munka. Képzeld, nem hozhattam haza. Ma erre én kiakadtam. Na én erre kiakadtam. Figyelsz te rám, kedvesem, épp a napon megsettelem. Persze, persze figyelek, de nekem is voltak kellemetlen percek. Te hallod, amit mondnak neked. Hallom, és te, amit én mesélek. Hallom, hallom, kis csillagom, de nagyobb ettől az én bajom. Jó, akkor menjünk enni. De most mondtam, nincsen krumpli. Megyek akkor zuhanyozni. Vízdíjat sem fizetted ki, Miért velem történik ez? mert soha semmire nem figyelsz. Munkaszámla, rohanás. Bolt, vacsi, kapkodás. Engedjük el ezt a napot. A holnap talán majd jobbat hoz. Rendeljük egy pizzát mára. Jó, s aztán bújjunk be az ágyba. Figyelsz te rám, Kedvesem, épp a napom megsettelem. Persze, persze figyelek, de nekem is voltak kellemetlen percek. te hallod, amit mondok neked. Hallom, és te, amit én mesélek. Hallom, hallom, kis csillagom, de nagyobb ettől az én bajom. Aludjunk, jó éjszakát. Jó éjszakát. Figyelsz te rám, kedvesem. Épp a napon megsettelem. Persze, persze figyelek, de nekem is voltak kellemetlen percek. Te hallod, amit mondok neked. Hallom, és te, amit én mesélek. Hallom, hallom, kis csillagom, de nagyobb ettől az én bajom. Aludjunk, jó éjszakát. Jó éjszakát.